Az alvási paralízis egyszerűen fogalmazva egy olyan állapot, amikor az elméd már felébredt, de a tested még nem. Éppen ezért egy olyan állapotba kerülsz, hogy bénultan fekszel majd az ágyban, és nem tudod mozgatni a testedet. És ha nem lenne elég, hogy megrémülj, ezek mellé megjelenhetnek mindenféle para dolgok, démonok, sötét árnyak, szörnyek, hogy végezzenek veled. Vagyis igazából ez csak te éled meg így. Egyszer én is átéltem egy hasonlót, én például nem láttam sem árnyakat, sem démonokat, amik meg akarnának ölni. Igazából csak annyi volt, hogy gondolom mindenkivel megesett már, hogy hullafáradtan hazér a munkából, és alig várja, hogy lefeküdjön és aludjon egy jól. Na igen, és ez sikerült is, ugyebár elaludtam, de csak egyszerre arra ébredtem, hogy a szememet kinyitottam, de viszont semmi más nem tudtam mozgatni. Mivel akkoriban albérletben éltem, és igazából nem egyedül laktam, a mellettem lévő szobába próbáltam jelezni, de igazából egyszerűen semmilyen hang nem jött ki. Nagyon rossz volt. Mindez, ha nem lett volna elég, utána hangos fülzúgás váltotta, na akkor azt hittem, hogy baj van, valami szívroham, vagy bármi. Próbáltam mondogatni, hogy mozduljak, de semmi. De egyszer csak hirtelen megmozdult az egyik lábam, és felkeltem. Szerintem én azért valamilyen formában szerencsés vagyok, hiszen átéltem hasonlót, de igazából vannak emberek, akik sokkal rosszabb dolgokat látnak, hallanak, vagy éppen éreznek is. Voltak olyan idők, hogy ezt a betegséget boszorkányságnak vagy átoknak, éppen a sátánnak és a démonének tekintették, hogy így próbálják megszerezni az emberek lelkét. De vannak olyan teóriák is, hogy idegenek jelennek meg, és szándékosan bejátanak meg minket, embereket, hogy így vizsgálják a testünket, vagy éppen az őrültség jeleiképpen is kezelik. Az alvási bénulás ritka, az emberek 8%-át érinti, és a legtöbb ember életében legfeljebb néhány alkalommal fordul elő, így általában nincs szükség kezelésre. Az alvási paralízis nem válogat, nem érdekli, hogy nő vagy férfi, de ha korhoz kellene behatárolni, akkor a fiatal felnőttek körében bukkan fel először. Nagy szerencs, hogy ez a jelenség nem tart sokáig, mindössze néhány másodpercig vagy percekig, de valljuk be, hogy azért sokkal többnek érződik. Ez a bénulási folyamat a hajszál vékony határmesdjén zajlik, ami az éberség és az alvás állapotát választja el, vagy éppen köti össze. A kutatások sem teljesen értik, ilyenkor mi okozza az ideiglenes kontrollvesztést a teljes izomzat felett. Az alvásnak van egy REM állapota, ami során a szem nagyon gyorsan mozog, ám a test bénul. De miért is jó ez igazából? Ha például az álmodban mondjuk elmész futni, a tested még mozdulatlan, és te az ágyadban alszol tovább. Vagy éppen, hogyha kezen állsz, vagy fejen állsz az álmodban, ez a mechanizmus felelős azért, hogy nehogy kárt tegyünk magunkban, amíg álmodunk. Az orvos szakértők évek óta próbálják megoldani, vagy kicsit megérteni, mi is történik ilyenkor a testtel. Egyes kutatások szerint ilyenkor az agyunknak az amigdala része aktiválódik, és azt látja, hogy baj van, és aktiválja a túlélési ösztönt, de ugyebár a testünk az le van bénulva, és hullámzunk a félig ébren és az álom között. Ilyenkor az agyunk logikai része próbál magyarázatot találni, hogy mi is történik valójában. Ilyenkor jelennek meg a hallucinációk, mint például a szörnyek, vagy éppen az, hogy valaki megpróbál megfojtani minket. A legtöbben, akik átélik ezt a paralízist, azt tapasztalják, hogy valaki ül a mellkasán, vagy éppen folytogatja. Ez azért is van, mert álmodás közben a mellkasi izmok is blokkolva vannak, és csak pici levegőket tudsz venni a REM fázisban. És a hirtelen ébredés után próbálunk egy nagy levegőt venni, és nem tudunk, ezért van az az érzés, mintha ülne, vagy ugyebár folytogatna valaki. Rengetegszer mondják, hogy kerüld a stresszt, vagy a stresszt okozó dolgokat az életedben. És valóban nem lehet elégszer elismételni ezeket. Ha ideges és feszült vagy, vagy kattog az agyad, nem fogsz tudni úgy aludni, ahogy a szervezeted azt megérdemelné. Az alvási bénulás inkább azokat érinti, akik megfosztják magukat az elegendő mennyiségű nyugodt alvástól, a sok munka, a folyamatos rohanás a napjainkban, vagy éppen a felborult alvási rendszer okozhatja még, vagy éppen okozhatja a háton alvás, a hirtelen környezetbeli és életmódbeli változások, a rémálmok, az alkoholfogyasztás és az alvás hiány együttese.